Sziasztok! Csomagot kaptam live, mindjárt ki fogjuk bontani, mindjárt meg fogjuk nézni, mi van ebben. Aki követi régóta a csatornát, az tudja, hogy van egy ilyen retro lejátszási listánk is, ahol mindenféle retro gépek vannak. Még itt valami a háttérben is látszódik. És hát láthattátok, hogy mondjuk milyen élmény flopin másolni, flopin dolgozni, és hát nagy utat tettünk meg a flopitól, például addig, amire ez az eszköz képes sebességben, tárhelyről is beszéljünk. Szóval, hogy egyre inkább fontos, hogy ha hálózat nélkül valamilyen oknál fogva ki kell mentsünk gépről nagy mennyiségű adatot, akkor az valamilyen gyors eszközön keresztül történjen, mert amíg mondjuk 20 évvel ezelőtt erre elég volt egy USB 2-es port, vagy egy USB 1-es, tulajdonképpen hát ma már olyan mennyiségű adatokról beszélünk, amikre hát gyakorlatilag egy USB 3.2, vagy ne adj Isten egy USB 4, mert már itt tartunk többek között. Ha ezt a mini PC-t is megnézitek, nem véletlenül, hogy ő elő, mert ő rajta USB 4-es port is van. Szóval USB 4-nél tartunk. És hát főleg kis fájloknál azért, ha külső eszközről beszélünk, akkor a HDD azért a kis fájloknál hamar megfárad, még a nagyméretű fájloknál nem is olyan vészes a sebessége, de kicsiknél igen. Tehát az embernek SSD-re kell váltania, de ha már SSD-re vált, akkor már egy idő után nem biztos, hogy a SATA csatoló felületű SSD-be érdemes gondolkodni. NVMe, és hát nagyjából ilyesmit ígér ez a dobozka is, amit mindjárt ki fogok bontani. Ez egy USB 4-es csatoló felülettel rendelkező, ez természetesen lefele a régebbi USB-kkel kompatibilis, csak lassabb lesz, kis dobozka, ami tulajdonképpen Gen 4 4x4-es M2-es foglalatú SSD-ket tud fogadni. Tehát tulajdonképpen marha gyors SSD-ket tud fogadni, és egy marha gyors USB csatoló felületen, ugye az USB 4 az ugye 40 gigabit per szekundum, amit ő tud fogadni. Kezdjük először a cucc weboldalával, aztán jön a többi. Ránézünk, erről van szó, látható, hogy valamilyen alumínium háza lesz ennek, mert azért ezt már hűteni kell ám, ahhoz, hogy itt ez jól érezze magát, és hát mindenféle szép ábráink vannak, mutatja, hogy több különböző méretű SSD-t bele lehet ebbe tenni. Nem kell hozzá szerszám használatához, hanem itt csak így tekered a gombot, és azzal majd ezt így zárod, és igazándiból én nem szeretem az ilyen összehasonlított táblázatokat, úgyhogy én nem idéznék így sokáig, hanem tekerjünk ide le a specifikációkhoz, és láthatjuk, amiről is beszéltem, USB 4, akár ugye 40 gigabit per szekundum, és támogatja a Gen 4-es x4 M2-es foglalatú NVMe csatoló felületű SSD-ket. Úgyhogy ez vár ránk a dobozban, de mielőtt egy nagyot ugranánk erre, hát mi ezt valószínűleg most nem fogjuk tudni teljesen kihasználni. Hol tud ez a történet többfelé elcsúszni igazándiból, hogyha elkezdünk egy ilyen eszközzel mondjuk másolni egy gépről. Hát az első dolog, amin ugye el tud csúszni, hogy ugye ha nem USB 4-ed van, hanem valami gyengébb USB csatolód, akkor egyrészt lehet az a szűk keresztmetszet. Aztán, ha ezt egy gépről másolod, akkor ugye a gépben lévő háttértár sebessége, az is lehet egy szűk keresztmetszet. Tehát ha mondjuk ebben egy satás SSD lenne, akkor gyakorlatilag tök jó, hogy te USB 4-en tolsz egy nagyon gyors Gen 4x4-es NVMe SSD-t ebben, teljesen mindegy, mert a SATA SSD fogja megfogni. És hát ugye a vége itt is történhet, nem mindegy, mit dugsz bele. Én most itt feltúrtam az itthoni készletet, gyakorlatilag van 3 darab ilyen SSD-m itthon, amelyik így nagyjából képbe kerülhetne, hogy belekerüljön ebbe az eszközbe, abból az egyik, az Gen 4-es csatoló felületű, de az a leglassabb. Tehát az a vicces, hogy van ez a van ez a Barracuda, cigér Barracudánk, ő neki egyedül Gen 4-es a csatoló felülete, de neki a leglassabb, különösen az írási sebessége, úgyhogy igazándiból itt a 2 másikból lehet versenyezni, egy Kingston és egy Samsung Evo 970 Evo Plus, úgyhogy
végül is ő lesz az, aki ebbe belekerül, úgyhogy a maximális sebességet ő miatt már nem tudjuk kihasználni, de ezzel csak arra akartam felhívni a figyelmet, hogy nem minden, ha SSD-t veszel, hogy hát milyen csatolófelület van, mert ez tök jó, hogy Gen 4-es csatolófelület van rajta, de attól még ennek a sebessége, ettől függetlenül hitvány, mert a rajta lévő memória csippek viszont nem tudják azt a sebességet, tehát marketing célból van rajta gyakorlatilag a, a Gen 4, úgyhogy maradunk ennél a 970 Evo Plusnál, őt fogom belebűvölni, és akkor megnézzük, hogy ennek fényében vele mit mérünk. Igazániból van már egy ilyen házad, jövőtálló befektetés, később, hogyha lesz valamilyen SSD-d, tudod benne cserélni, tudsz belerakni egyre gyorsabbat, aztán megvan nagy öröm. Bontsuk ki. Na bontsuk akkor ki ezt a dobozt. Próbáltam már itt kézzel feszegetni, de a kibontás az nem szerszámmentes. Lehet, hogy a használat a szerszámmentes, de jól le van ragasztva. Egy ilyen műanyag fül az kiesett belőle. És egyébként súlya az van. Tehát érezni, hogy anyagból van. Tehát valóban ez ténylegesen valami hűtőborda lesz, és nem csak valami műanyag, ami hűtőbordának van álcázva. És itt találunk hozzá egyébként kábelt, USB-C, a vége nem hosszú, de igazándiból ez nem probléma, hiszen ezt a kis dobozt bármikor, bármi mellé oda lehet tenni. Na, szóval ennek van egy műanyag külső háza, ez már látszódik, és azon belül van maga a fém cucli, és itt van az USB csatlakozó, és itt van egy Open. És itt is van egy USB-C csatlakozó, és itt is van egy ajzat. Oké, nézzük meg, ezt kitolom, mi történik. Hopp, nézzétek csak, kijött a madzag. Kijön a másik madzag, tehát itt a két madzag, amiből lehet válogatni, egy rövid, meg egy még rövidebb, amivel ugye be lehet csatlakoztatni, és most már csak egy darab USB csatlakozónk van, egy ajzat, itt lehet ezt csatlakoztatni. Itt látok egy pöttyöt, az szerintem egy visszajelző LED lesz, de majd meglátjuk, hogyha ezt kibontottuk. Ki lehet ebből ezt tolni, ez az első, kitoltuk belőle. Igen. És aztán így kinyílik. Hoppá. És nézzétek csak, ilyen kis golyós zárfüle van ennek a történetnek. Itt a szélén. Ez itt rendes golyó, ami benyomódik. Tehát ez itt nem vicc kategória, ez itt rendes golyó, ami benyomódik. Igen, be tud nyomódni szépen, úgyhogy ez itt azért zár ilyen passzentosan. És itt van ez a bizonyos zár, amit el kell forgatni, és itt pedig maga a foglalat, itt pedig ugye le lehet húzni a fóliát, hogy hozzáférjünk a ragacshoz, ami majd segíti a jobb hőátadást, ott alatt az a szürke ragacs. Hát ezt tulajdonképpen nagyon egyszerű széjjel kapni, tehát ez nem egy agysebészet, az látszik. Kicsit följebb húztam a fényerőt, hogy jobban bele tudjatok nézni itt a belsejébe a technikának, úgyhogy az ilyen világos fehér dolgokat kiveszem a képből. És hát akkor nézzük ezt a Samsung Evo-t, hogy kell ebbe bele berhelni. Fogod, ide beilleszted, ezt ráteszed, és elméletileg ezt elfordítod, vagy rácsukod, vagy valamit csinálsz vele. Ez forgatható, így van. Egyszerűen csak fogod és ráfordítod. Tehát forog ez a kis bigyula, és ezt egyszerűen csak ráfordítod. Ez egy ilyen szilikonos csöcsnek tűnik, és ez egyszerűen nem engedi azt, hogy ez itt el tudjon fordulni. És ha minden igaz, feltételezem, fordítsuk vissza ezt a szilikon csöcsöt, hogy ki tudjuk innen venni.
akkor ezt a szilikon csöcsöt egyszerűen innen ki tudod húzni, így van, és át tudod dugni a megfelelő méretű lyukba, hogy hol legyen, és így tudod a megfelelő hosszúságú SSD-khez ezt a lezárást méretre igazítani. Egyszerű, de nagyszerű megoldás. Jól van. Akkor dugjuk vissza ezt a csöcsöt. Nézzük meg, mennyire nehéz visszadugni. Hát így kamerában biztosan az. Élőben viszont nem. Tehát sikerült visszaszuszakolni. Tehát bedugjuk, rácsukjuk, majd ha elhajtottam az irányból, rácsukjuk és visszahajtjuk. És ez ennyi. Kicsit kisebb ujjakkal ezt könnyebb ráforgatni. Hát itt most szinte mindegy, hogy én ezt leveszem, vagy sem, mert ezen rajta van a cédula, de üsse kavics, nézzük meg. Ez itt az Open az elején, úgyhogy itt voltak a golyók, ha jól láttam, vagy jól emlékeztem. Oda kellene bepasszolnia, úgyhogy fogjuk, és egyszerűen visszaakasztjuk, így van, itt van egy ilyen sín, ez ide beakad, és egyszerűen megnyomjuk, és bepattanik. Ennyi. Ennyi ezt beüzemelni. Oké. Próbáljuk ki, nézzük meg, hogy hogy működik. Úgyhogy én ennek a mini PC-nek a popójába feldugom, ahol ugye, mindjárt látni fogjátok, ez tud USB 4-et. Már ebből így nem nagyon látjátok, de vagy elhiszitek, vagy nem, hogy tud USB 4-et, teljesen mindegy, hiszen valószínűleg itt az SSD lesz a szűk keresztmetszet, és a mini PC-ben még nem is tudom, hogy milyen SSD van benne. Lehet, hogy még az is a szűk keresztmetszet is. Tulajdonképpen akár ezt is vissza lehet tenni, bár én használat közben nem biztos, hogy rátennék egy ilyen műanyagot, hiszen odavágunk a hűtésnek elég rendesen, de ha amikor hordozod és zsebre vágod, akkor mindenképpen jól jön egy ilyen műanyag. Ja, és a lámpa. Kigyulladt a kék fény. Látjátok? Világít. Hát ezen valami telepített rendszer volt, valami EFI van rajta, halál tudja, hogy micsoda, minek volt ez a rendszere, de nem is érdekel, most már legyakom. Ha nem volt róla mentés, akkor nem volt elég fontos. Most nem vacakolok annak az EFI partíciónak a megsemmisítésével, mert az a DiskSpark-ban kéne szuttyogni. NTFS-re megformázhatjuk, teljesen jó lesz. E-meghajtót kaptunk, tehát mostantól E-meghajtón találjuk őt. Rendben van. És valóban itt megjelent az E-meghajtó. Ez ugye csak akkor kell ilyet csinálni, hogyha valamire ez már használva volt, amit a Windows nem szeret. Nem tudom, ezen Proxmox, hogy mi lehetett, jó kérdés már. Teljesen mindegy. Próbáljuk ki. Kezdjünk először ilyen nagyon egyszerű dolgokkal, vagy dologgal, másolás. Hát itt 3,4 giga, 1,3 giga, meg némi apróság. Igazániból itt két nagy fájlt fogunk átmásolni, ezt a kettőt. Egy egyszerű másolást nézünk, ez majdnem 5 giga, 4,75 giga. Ezt egyszerűen másoljuk át erre az E-meghajtóra, és nézzük meg, hogy mit fogunk kapni. Ja, ez azért elég szép sebességgel hasít. Külső meghajtónál azért ritkán látni ilyen másolási sebességeket. Ez gyakorlatilag 270 megabyte per szekundum. Megpróbálkoztatunk onnan egy visszafele másolással ide. Dobjunk át ide a letöltések mappába egy új mappát, és abba beledobjuk, hogy abból az irányból másolunk. Nézzük meg. Ez nagyon gyors volt. Nem tudom, hogy ez valami nem kesel tartalom volt, mert azért ez elég szép sebességgel jött, úgyhogy most nézzük már meg még egyszer, illesszünk be oda 5 gigát. Ez most egy nagy 5 gigás fájl, és aztán az egészet megpróbáljuk átmásolni. Oké, és most ezt az egész kócerájt, ami itt van, egy másolással C meghajtó temp könyvtárba dobjuk be ide. Na!
Itt volt némi kis zökkenő, de gyakorlatilag ezt így átmásolta. Tehát így átmásolta. Na, durrantsunk egy diskmark tesztet, és nézzük meg, hogy mit mond rá. Bocsánat, ezt indítsuk el, és válasszuk ki az E meghajtót. Hát hajrá! Nem állítottam most az NVMe opciót, jelentős eltérések nincsenek benne egyébként, ha beállítjuk. Kíváncsiak, hogy mit fogunk mérni. Mellé tehetünk egyébként egy teljesítménytesztet, látható lesz majd itt a processzor terheltség, de az látszik, hogy gyakorlatilag itt kihozzuk azt az írási sebességet, vagy olvasási sebességet, ami nagyjából elvárható ettől az NVMe disktől USB-n keresztül. Tehát ez itt ez így nagyon csúnya. Ez működik. Nézzük meg, mennyire melegszik. Így rátolt műanyagházzal is. Egy nagyon minimális langyosodás van rajta. De semmi gyakorlatilag, tehát ez 1-2 fokkal melegebb, mint a környezet. Ó, az írási sebesség viszont az hitvány. Hitvány. Ennek jóval nagyobb írási sebességnek kellene lennie ennek a lemeznek, és ez volt az oka annak, hogy odafelé menet jóval rosszabb értéket másoltunk oda, mint most másoltunk vissza. Ez látszódik, az írás, az hitvány. Na, most persze kérdés, hogy hol csúszik el ez a történet, hogy az írásunk az ilyen hitvány. Ennek nagyjából ennek az SSD-nek emlékeim szerint nagyjából ilyen 3800 és majdnem 3000 körül kéne lennie write oldalon, olvasás oldalon pedig 3800 környékén talán. Ez így kártyú. Szóval, ha ilyen szép eredményeket szeretnétek kapni a write irányában is, és itt most egy 3 órát ugrottunk, mert kipróbáltam az összes többi SSD-vel is, átdugtam a másik USB 4-es portba, átdugtam USB 3.2-es portba, mindig azt tapasztaltam, hogy a read az nagyon szép érték, relatív, a write viszont sokkal hitványabb. Meglepő módon egyébként ez a Seagate, ami a leglassabb lenne írásban elméletileg, az 1000 MB per szekundumot produkált, úgyhogy meglepően gyors volt, pedig papírforma szerint neki lassabbnak kéne lenni, mint ennek, de nem nagyon sikerült, tehát Samsunggal se 700 fölé menni, meg ilyen 2000 MB per szekundum, ez esélytelen volt. Szóval itt 3 órát eltoztam azzal, hogy cserélgettem az SSD-ket, átdugdostam, cseréltem az USB 4-es kábelt, minden lehetetlen dolgot kipróbáltam, míg nem eszembe jutott, hogy hát ugye Windowsról beszélünk, és hát ugye ha bejövünk az eszközkezelőbe, és kiválasztjuk az adott eszközt, akkor alapból az úgy néz ki, annak a házi rendje, hogy gyors eltávolítás alapértelmezett, tehát gyakorlatilag fölkészülnek az idióta felhasználókra, akik írás közben kihúzzák az USB-s eszközt, és onnantól fogva a történet, hogy ne legyen nagy adatvesztés, ezért ez gyakorlatilag letiltja az írási gyors tározását, és ebben a pillanatban már is csak 700 MB per szekundumot mérünk, és amint ezt bekapcsolom, hogy jobb teljesítmény is engedélyezem az írási gyorsító tározást az eszközön, abban a pillanatban már is 2000 MB per szekundummal itt hasít. És most ennek fényében, ha már ennyi időt tosszalintottam ezzel, nagyon kíváncsi leszek, hogy a papírforma szerint elvben legrosszabbul teljesítő, lehúztam, be volt kapcsolva az írás. Ugye a hülye felhasználók, erről beszéltem, hogy a hülye felhasználók csak úgy lehúzzák, nem választják le az eszközt, mint ahogy én is most tettem. Na ezért kell otthagyni, hogy
azon a beállításon, de hát ez most csak teszt, ez más. És mindjárt megnézzük, hogy mit fogunk ezzel mérni, és ugyanezt a beállítást akkor itt is elvégzem. Tehát azt mondjuk, hogy tulajdonságok, házi rendek, jobb teljesítmény, így. És akkor most mérjünk egyet. Kíváncsi vagyok, hogy mit fogunk mérni ezzel a diszkkel. Így van, tehát ez Write-ban azért gyengébben muzsikál, mint a Samsung Evo. Ez nagyjából hozza a papírformát, de azért látjátok, hogy még ez is kétszer annyi, mint amennyi az Evo volt, anélkül, hogy ez be volt kapcsolva, ez az opció át volt állítva, és egyébként enélkül ez 500 MB per szekundumot tudott. Úgyhogy hát azért ez így mindjárt más érték. Jó van, ezt le is állíthatjuk, visszadugom az Evo-t, és akkor megnézzünk búcsúzól még egy másolást így, hogy ez be van kapcsolva. Na, akkor másoljunk egyet. Itt most itt van ez az 5 gigás fájl, meg még egy 3-4, meg még egy 1,3 giga, Ctrl+X-el fogom, aztán kivágom, és ide az E meg hajtóra beillesztem. Na nézzük! Kezdünk kifogyni ugye a cache-ből, de azért ott is az 1 GB per szekundumot tartjuk gyakorlatilag, és puff, átmásoltuk. Most az olvasás jön, ez ugye még jobb lesz innentől fogva, ezt pedig visszadobjuk a C meghajtó temp könyvtárba. És ugye hasítunk ott is szépen. Oké, így már is mindjárt megvannak a gigabájtos másolási sebességeink is, fölfelé is, lefele is. Sziasztok!